Na sziasztok, én a Zero05 és köszöntelek titeket egy újabb Brawl Stars-os videóban. Tudom, nagyon régóta elhanyagoltam ezt a videózásos dolgot, és ezt így szeretném valamelyest visszahozni, hogy miért volt azt lehetséges, hogy a közösségi fülbe fogom kifejteni, vagy pedig itt videóformájában hallhatjátok, hogy beszélek róla. Na de, igazából azt terveztem, hogy itt a Brawl Stars-ban összegyűjtöttem pár binget itt fölül, ahogy láthatjátok, hogy most 7190 van, egyébként meg 7000-et lehet gyűjteni. Ezt el fogjuk költeni bizonyos skinekre, meg fogunk szerezni 2 brawlert, ki fogjuk maxolni, illetve a Brawl Pass-t is meg fogjuk vásárolni ebben a videóban. Nem tudom mennyire lesz elég az akkumulátor üzemidő, most 44%-on van, és én 41%-nál már szoktam tölteni a telefont, hogy ne menjen tönkre az akkumulátor, vagy hogy hosszú távon ne károsodjon. Szóval szerintem kezdjünk is bele itt a videóban. Vegyük meg elsőnek a PES-t. Ugye, hát elég sok minden érkezett, ugye hát bejött igazából az új karakter Pearl is, aki igazából egy sütkészítő, sütő, aki hát nyilván sütiket készít, és Bellnek és Samnek a triójába érkezett. Na de igen, biztosak vagyunk abban, hogy megvesszük a Brawl Pass-t, és egyből megkapjuk azokat a questeket, ugye, amik itt voltak, tehát rögtön hozzáadódnak azok a questek, amik kész vannak a Brawl Pass-hez, és pár tierrel már előrébb is vagyok, tehát 3 tierrel, ugye amit megcsináltam, azt ugye hozzáadja, ez egyébként egy nagyon jó funkció, amit behoztak. Szóval szerezzük meg az új karaktert, Pearlt, aki ugye itt van, és a profilképet is mindjárt le fogjuk cserélni. Tehát az új karakter itt is van, 19 Chromatic Brawler, egyébként sütket süt, tehát olyan az atakja, mint Pamnek, tehát sütiket tud lőni, és szerezzük meg Cordelius-t is, ugye róla már szerintem beszéltem, hát most 1993, megvesszük, hogy meglegyen mindegyik. Tehát ugye sütiket készít, olyan az atakja, mint Pamnek, tehát sütiket lő, nem fog túl sokat sebezni, a Brawl-ban azt mondták, de egyébként nagyon sokat sebez. Ó, és itt van a Collector Spec Pearl-le, és 1091 gemért ki is tudnám maxolni 11-esre. Hát köszönöm szépen, ezt most nem fogom. 7 óráig elérhető. Ezt most nem fogom megtenni, de viszont amit még meg szeretnék csinálni, az, hogy ugye skineket megvesszük, és utána fogunk maxolni. Amit úgy fogunk megtenni, hogy bemegyünk ide a katalógba, és meg fogjuk venni az egyik kedvenc skinemet, ami még kimaradt a Summer Trióból, ami nem más, mint a Beach Brock. Szóval ezt fogjuk megvenni, egy nagyon királyságos skin. Tehát ugye a Beach Trio az így igazából megjegyeni a régi skinekből, mert igazából ezt is újra dolgozták több soron, szóval ez is nagyon jó skin, illetve még Frankre a DJ Franket, amit nagyon szeretnék. Iszonyat jó. Már régóta szeretném, hogy meglegyen. Egyébként egy Super Rare skinről van egyébként szó, illetve még, hogyha van bingem, de szerintem nincs. Sproutra a Tropical Sprout. Hát nincs. Ja, de van. Hát akkor ezt szerintem megszerezzük. 3 skin. Ez is egyébként egy 30 gemes skin, de szerintem ez az árát nagyon megéri, tehát ez tényleg ez is nekem nagyon tetszik. Ezeket mind ki fogjuk próbálni. Egyébként jó skin, ami még tetszik nekem, az egyébként Spike-ra van. És az a baj, hogy az event skin, tehát a Dark Lord Spike-t azt nem tudom megvenni. Na de, maxolgassuk ki a karaktereket, mert szerintem
És már is 11-es levelem van maga a karakter. Hát nem maradt túl sok coinom. Jaj, bejött itt az értesítés. Hát jó, hát egy 7-es levelt sikerült itt, nem 6-os levelt sikerült itt elérni. Ó, hogy bejönnek az értesítések. Na de, azt akartam én itt csinálni. Én még a PowerPoint-okat is be tudjuk húzni. Azt tudom, hogy Dougnak a mesteribe itt is van, igen. Jól gondoltam én. Egyébként ami 2-es van, és még villog, azt kéne átnézni, hogy hol lehet. De én itt csak 3-asokat látok. Itt mesteriben, ami villog. 2-es nem nagyon. Pedig az a 2-es szinten egyébként a kreditek vannak, és itt még Griffnél van. Ezt még behúzzuk. Többnél egyébként nem látok. Greynél van még kredit. Így igazából ennyi. A Brawl Pass-en van még, szerintem az előző seasonből. És kaptunk hozzá questet is. Nagyon jó. A binget is behúzzuk. Természetesen. És hát ugye a PowerPoint-okat is. Meg a coint és akkor tudunk fejleszteni. Nagyon jó. Természetesen. A coin ugye nagyon megérős, meg ugye nagyon is kell, ugye most, hogy igazából hogy mindent ilyen coinos rendszerre tették, tehát megszüntették a ilyen ládákat. Így egyébként a Stardog formájában az ugyanúgy benne van, de az a baj, hogy itt kevesebb rivadot ad, tehát ugye ez vele a probléma. Na de most akkor beszéljünk arról, hogy igazából miért nem volt videó. Egyébként az egész nyáron igazából, meg ugye a talán vége fele sem volt videó. Az igazából azért volt, mert szerettem volna így kicsit kipihenni magamat, és tisztább fejjel állni magához ez a videózásos dologhoz, ami egyébként nem tudtam volna megvalósítani, hogyha ez így nincs. Szóval ezt így szerettem volna, hogy így kipihent legyek ehhez az egészhez. Ezt tudom, ezt nem jeleztem előre semmilyen platformon, de úgy teljesen eltűntem, de nem így is mondjam, direkt csináltam, nem tényleg erre szükségem volt, és most lehet, hogy ez egy ideig így lesz, egyébként tanulás meg az egyéb dolgok miatt. Szóval lehet, hogy lesznek videók hétvégenként, egy-egy heti alkalommal, ezt még majd meglátom, hogy ez így, hogy tudom ezt így bele, hogy is mondjam, préselni az időmben. Ó, és profile icon. Szóval elég sok dologról igazából lemaradtam a Fall Guys terén is. Szóval ezeket igyekszem bepótolni és elhozni nektek, amennyiben ez lehetséges. Hogyha nem, akkor azt úgy is látni fogjátok. De igyekszem arra, hogy ez így minden meglegyen. Ó, egy süti szíve van. Ez mondjuk ötletes. Ó, és 10 gem. Nagyon jó. És az a baj, hogy mindjárt a végére érünk itt a PES-nek. Ajaj, elfogyott volna? Igen, pont elértem a 4000-et. És... nem már, hogy ne tudjuk kimaxolni? A coinból fogytunk ki. Ha, hát gondoltam volna. Hát vegyünk coint. Na, hát a klub coinból kifogytunk.
de nem tudjuk fejleszteni. Azt hittem, hogy még tudjuk, láthatjátok, a Gadget, Star Power, minden pénzbe kerül, szóval ezt egyszerűen így lehetetlen megoldani. Na de, akkor nézzük meg az új karaktereket. Egy 2 van. Hát nézzük meg Bounty-ba. Miért is ne? 10-es levelem. Rang 0-áson mit tud? Jaj, közben le fogok merülni. Egy pillanat. Na, sikerült is. Jaj, közben szétszednek. Az ultit be is nyomtam, és már meg is van a kill. Szóval ezzel a karakterrel is jól lehet játszani, csak nyilván tudni kell, hogy hogyan kell vele kezelni. Közben... Ójjaj, hát pont én lettem az utolsó. Egyébként ilyen a vesztési animációja. Hát erről a karakterről igazából annyit tudok elmondani, hogy nagyon specifikus, tehát bizonyos karakteren ellen jó lesz, tehát akit így meg lehet gyengíteni, például az ilyen középharci távi karaktereket, például a Tarát, Maxet és például az Ívet is, tehát akik igazából ilyen középharci távra jók, Spike, illetve az egyéb ilyen, hogy is mondjam, közepes életű, közepeset sebző karakter, és hát Pearl az új brawler, aki egyébként olyan tulajdonsággal rendelkezik, azt mindjárt látni fogjátok, hogy lesz egy ilyen bár gyakorlatilag az ammo bárja alatt, és hogyha ez föltöltődik, vagy tehát hogyha nem lövünk, akkor töltődik, és annál többet fog sebezni, minél töltöttebb ez a bár az ammo bárja alatt. Tehát, hogyha maxra fel van töltve, akkor többet tudunk vele sebezni. Ezt érdemes egyébként meccs előtt föltölteni. Új. Már kapjuk is a hitet. Hát igen, itt Eve egyébként nagyon jó. Ezt majdnem sikerült leszedni. Csak az a baj, hogy ez az Eve, ez nagyon... És egyébként az ultia egyébként egy ilyen nagy... hát akkora, mint Jackie-nek a sima ammója. Ebbe tud sebezni egyébként viszonylag sokat. Ennek is van. Na most pont feltöltődött ez a... Bár láthatni fogjátok, hogy így jó volt. Hát nem. Az a baj. Egyébként ilyen a mestes animáció, hogy igazából megég a keksze. Na de Trading Cave-be bemutatom gyorsan, igazából mit tud. Tehát láthatjátok, alapjáraton így 4000-et, tehát 4000 az a max, amit el tud érni, viszont hogyha föltölti ezt a bárját, az ultit azt majd később próbáljuk ki. Most ugye 11-es szinten van, ugye? Tehát ezt föltöltjük, és láthatjátok, hogy füstölni fog, tehát ezt mindenki fogja látni, hogyha ez föl van neked töltődve maxra. És hogyha ezzel lőjük meg, akkor már jóval többet tudunk sebezni, tehát egy amóval meg tudunk ölni egy 4000 HP-s karaktert. Most több életerősre nem rendelkezik. És az ultia egyébként egy ekkora területbe igazából robban maga ez a sütő része a karakternek, és falakat is tud vele rombolni. Szóval ez egyébként egy jó
képesség, illetve knockback-eli az ellenfelet, tehát viszonylag kos hátralökést ad neki, hogyha nem halnak meg. Gadgetjéről, illetve Star Powerjéről annyit, hogy a gadgetje az igazából az Overcooked, ami igazából annyit tud, hogy 60% extra damage-et ad magára a sütire, az azt jelenti, hogy 3 másodpercig burningolni fog, tehát égni fog, és 60%-kal több damage-et fog tudni adni. A következő gadgetje az nem más, mint a Made with Wab, avagy a szeretettel készült, avagy a következő atakja 25%-kal healelni fogja azokat a csapattársakat, akit eltalálunk, szóval ez is egy tök jó képesség, de egyébként ez is egy specifikus, avagy csak teambe jó, tehát magunkra ezt nem tudjuk használni. A következő, a Star Power egyébként a Heat Retion, avagy a fűtés, azt hiszem, Retention. Ezt most sajnos nem tudom mit jelent, de ez healed when used. Aha, tehát 50%-kal kevesebbet tud healelni az enemy, hogyha meglőjük az atakkal. Ez se rossz Star Power egyébként. Illetve a hőpajzs, a következő Star Power, ami azt tudja, hogy tehát, hogyha 80%-on van ez a fűtöttségi bár, akkor 20%-kal fog kapni egy, pajzsot kap. Tehát 20%-os pajzsot kap, hogyha ez így be van neki töltve. Ez tök jó. És most menjünk át a skinekre, mert az, hogy 17 van, és nagyon gyorsan, hogy is mondjam, elmegy az idő ezzel. Tehát sok mindenről beszélek, és a skinjét nézzük meg azonnal Bounty-ba természetesen. Egyébként ennek is nagyon jó animációja van, mióta remodellezték ezt a skint. Maga alapból is jól néz ki, tehát ez a LED, ami rajta van az a karakter fején, ez szerintem nagyon jó. És az atakja is egyedi, szóval ez nagyon... Ha nem ölnének meg, akkor ugye jó lenne. Ó, megfagyasztottam. Hát ez az 5000-es damage, az nem volt jó. Már majdnem elszóltam magam, hogy vezetésre állunk, de nem. Hát mindjárt megölnek. Nem jó, hát ez egy nagyon nagy defeat. Láthattátok, hogy igazából nagyon jó itt a zomója. Igazából az egész. Tehát többféle ledet tud igazából itt ezen a sisakján itt kialkotni ugye ez a skill, és ez nekem nagyon tetszik, hogy ez így megvan oldva. Szóval ez egy nagyon, szerintem ez egy jó skin Frankre, szóval ezt így, hogyha valaki Frank skint szeretne, akkor ez szerintem egy tökéletes választás. Térjünk át a következőre, ami a Beach Block volt. Hát már egy picit lejárt az ideje, de itt is van. Szerintem itt most Bounty-ba jó lesz. Mindjárt megnézzük, hogy valójában jó-e, ténylegesen. Ó, hát a Mandy az igazából mindig van a pályán. Hát majdnem jól indultunk, de csak majdnem. Ott a Colt ez meghalt. Jaj, azt elszenvedem. Jaj, nagyon sokat túr.
Na tehát láthatjátok, hogy milyen igazából az amója, illetve a szuperjem. Magának a skinnek szerintem egészen jó. Most, hogy vesztek, azt ne vegyétek figyelembe, mert gyorsan akarom igazából ezt az egészet megcsinálni. Tehát ez a skin is igazából nagyon jó. Nyilván aki szereti ezt a nyári témát, ugye az előtti, ami igazából legelsőnek kijött, amin én egyébként jelen voltam, akkor még amikor játszottam a játékkal, tehát az tényleg az már régen volt, azt hiszem az 2019-ben volt, már nem emlékszem, de tényleg nagyon, nem az, hogy nagyon régen, de amikor kijött a játék pár évvel utána. És a Tropical Sprout kell még nekünk, hogyha megtalálom, ja, egyébként a Mythicnél kéne nézni, és nem a Try-ba. Na, ezt. Mondjuk egyébként nem játszok jól a karakterrel, szóval annyit kell tudni, de egyébként a skin az nagyon jó rá. Nyilván a skintől nem fogok jobban játszani, tehát eltő módon. Ó, nem is volt annyira rossz választás. Hát... Egyelőre vezetésre állunk. Nani egyébként nagyon jól játszik. Az hogy törte át? Ja, az átmegy mindenen. Bocsánat. Hát, ez ennyi volt. Egyébként az atakja maga, meg igazából a vesztési losing animation is egyébként ugyanaz. Egy 30 gemes skinről beszélünk, de ez tényleg adja magát, hogy szerintem ez nagyon jó skin. Attól függetlenül 30 gemes skin, tényleg, tehát ez tényleg belepasszol a nyári stílusba, ez hogyha valaki ezt szereti, a karaktert, az instant buy, mert szerintem ez tényleg engem megfogott legalábbis. Szóval így összegezve tényleg nagyon sok minden jött, tehát nagyon sok mindenről nem maradtam, vagy hát nem csináltam nektek videót, 23 percen járunk, igen, tudom, nagyon sok, de én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, hogy megtekintettétek, és ha van még valaki, aki még mindig itt van velem, és aktívan nézi ezeket a videókat, mert tényleg nagyon sokat segít nekem, és tényleg köszönöm, hogyha részt vesz itt a csatorna munkásságában, és támogatja azzal, hogy megnézi, esetleg feliratkozik, és még lájkolja is, és kommentel valami pozitív kritikát, amivel tudok fejlődni, ezt nagyon szépen megköszönöm. Én köszönöm szépen a figyelmet, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót, és remélem, hogy tudtam vele hasznos információt átadni számotokra. Coldirosról azt hiszem már beszéltem, szóval azt nem fogom most elmondani, vagy hát azt elmondtam abban a Brawl Talkos elemzős videóban, szerintem, mert akkor még készült a videó. Szóval nagyon szépen köszönöm a figyelmet, hogyha valaki itt volt, vagy hogy valaki megnézte ezt a videót, tényleg nagyon szépen köszönöm. Addig is lejtek jók, ameddig találkozunk egy következő videó alkalmából. Na, sziasztok!